Kedvező leszek, nincs akadály címmel, amilyen országos roadshow program sorozat indult, aminek egyik állomás éppen Kecskemét volt. A szakemberek mellett a kevésbé vágyfülűek is találtak maguknak érdekes hallgatnivalókat. Az Edző leszek, nincs akadály című programsorozat célja, hogy népszerűsítse az edzői pályát, hiszen aki hivatásának választja, az egész életén keresztül hódolhat a sportnak. A Magyar Edzők Társasága 9 helyszínen tart konferenciát, Kecskemét, Debrecen és Szeged után a harmadik helyszíne volt az eseménynek, a továbbiakban pedig Eger, Szombathely, Pécs, Budapest, Nyíregyháza, zárásként pedig Érd ad otthont a programnak, mely ezen a héten zárul. A sajtótájékoztatón Köv Tibor, a Magyar Edzők Társaságának titkára összegezte a programot, majd Boronkai Péter, világ és Európa-bajnok paratriatlon versenyző mesélt pályafutásáról, és hogy miképpen lehet hátrányból előnyt kovácsolni. Úhidi Tibor, a Sportegyesületek Országos Szövetségének elnökségi tagja megerősítette a fentieket. Ennek a roadshow-nak az a lényege, hogy az Edző leszek címmel, hogy bemutatni a fiataloknak, pályakezdő edzőknek azt, hogy és egy kis motivációt is adni annak, hogy mivel is foglalkoznak az edzők, miért nagyon jó dolog edzőnek lenni, miért jó hivatásnak tekinteni ezt a területet, és hát ezért is állítottunk össze egy ilyen eléggé változatos programot, hogy szórakoztató is legyen, de meg is ismertessük őket az edzői pálya szépségeivel. Te miért tartod egyébként fontosnak? A Sportesek Országos Szövetsége elnökségi tagjaként egyfolytában azt kapom, hogy rengeteg probléma van az edzőkkel, olyan szempontból, hogy nagyon kevés az edző. Tehát bizonyára az anyagi részeben is van valami oka, de nem annyira vonzó az edzői pálya jelen pillanatban. Kijönnek élsportolóink, kiöregednek, és hát mennyiből tartana, jönnének tovább edzőnek, edzőként folytatnák a pályafutásukat. Nem nagyon gondolnak erre, mi próbáljuk ebbe ezt a lehetőséget, ezt a dolgot népszerűsíteni egy kicsit. Milyen lehetőségek vannak az edzői hivatásban? Hát nagyon sok. Éppen itt nyilatkoztam arról, hogy a klasszikus edző, aki eddig volt, ugye az bejött, megtartotta az edzést és kész. Itt azért már sokkal több minden van. Itt pedagógusnak kell lenni, közösségi életet szervezni, családokkal, programokat együtt szervezni, már az egyesületi kereteken belül népszerűsíteni a maga az adott egyesületet vagy sportágat. Tehát ennek nagyon sok összetevője van. Jó közösségben dolgozni, én úgy gondolom, az egy nagyon jó dolog. És ráadásul azt csinál, amit szeret valaki. Mert edző, ha edző lesz valaki, akkor az biztos nem azért lesz edző, mert hogy nem tudom, milyen vagyonokat fog keresni belőle, hanem azért, mert ő ezzel a területtel akar foglalkozni. Mennyire van lehetőség a hátrányos helyzetűeknek és edzőnek? Szerintem ilyen szempontból nincsenek hátrányba. Tehát azt gondolom, hogy anyagi lehetőségeik megvannak rá. Nehéz a múltat elszakítani, vagy a múlttól elszakadni, nehéz egy másik közösségben jól dolgozni, olyan szempontból, hogy visszahúzza esetleg bizonyos közeg, de hogyha ez sikerül, akkor, mint ahogy a Kálmánék is, szerintem ez egy nagyon-nagyon jó dolog, hiszen ez egy nagyon jó prevenciós terület a bűnözésnek és mindennek, hogy ha sportol valaki, akkor nyilván ezen a területen, a másik területen már nem fog jeleskedni. A sajtótájékoztatót követően Kecskeméti Lesz sportemberei tartottak előadást az edzők és a sportolók kapcsolatáról, a személyes motivációkról és a sport szerepéről a hátrányos helyzetű fiatalok életében.